Sziasztok! Üdv egy újabb napi vlogos videóban. Amint láthattátok, reggelire a szokásos kis zapkásánkat tettük, most mangó került a tetejére. A mai napon nem túl izgalmas ebéd lesz, és nem is tudom, hogy miért pont a mai napon videózok, de hát ilyen is van, nem mindig, nem tudom, gyönyörű fogások kerülnek az asztalra, hanem az egyszerűség a lényeg. Szóval, mint mondtam, ugye a Lidl bevásárlós videómban, itt a legutóbbiban, Ákos kérte, hogy legyen káposztás tészta. Nem tudom, honnan jött ez neki, de most egy pár napja így mondogatta, hogy ő ezt szeretné, úgyhogy mondom, hát persze, megcsinálom, meg hát én is szeretem, nincsen ezzel gond. Szóval miközben itt hadonászok a káposztával, ez amúgy egy ilyen 900 g kb, de ebből egy ilyen 500 g-ot fogok csak felhasználni, a maradékot meg megcsinálom ilyen coleslaw-szerű salinak, és akkor az jó így reggelihez vagy vacsorához, hogyha felvágottakat eszünk, hogy ne menjen ugye kárba. És a tésztának is, ennek a fodrosnak csak a felét főzöm ki, és akkor az így 2 adag. Mi most porcukrosan fogjuk enni, de amúgy én szeretem borsosan is. Nem tudom, hogy ti hogy vagytok vele, egyáltalán szeretitek-e a káposztás tésztát, mert szerintem ez is egy kicsit ilyen megosztó étel, vagy ilyen nem tudom, unalmas étel, és nem mindig jut eszedbe, mint kb. A nem tudom, krumplis tészta. De a lényeg, hogy most porcukorral fogjuk enni, úgyhogy ez kb. Olyan, mintha valami édességet ennél ebédre, de hát ezért szép a felnőtt élet, mert azt tehetünk ebédre, amit szeretnénk. Viccet félretéve, közben itt mozog a fodros zacsi. Na mindegy. Úgyhogy ez lesz az ebéd. Szeretnék csinálni a mai napon még házi granolát, hát mivel én csinálom már alapban házi, szóval szeretnék csinálni granolát. Ezt már láthattátok meal prep-es videóban, talán most hirtelen nem is emlékszem, de ettől függetlenül a receptet, mint mindig ide leírom. Vacsira meg szeretném csinálni ezt a csicseriborsó krémet, keveréket. Ugye emiatt vettem csicseriborsót, savanyúbit, lilahagymát, tahinim ugye van itthon, tehát hogy egy ilyen egyszerű kis krém, amit ugye itt tortillába kell beletekerni, de az majd vacsira lesz, mert ugye van megbontva egy csomag tortilla, és akkor az is ugye ne száradjon, akkor az ugye legyen elhasználva. Úgyhogy ez így a terv a mai napra, illetve majd egy kicsit azon fogunk elmélkedni, vagy hát én itt elmélkedek, ti meg majd megírjátok kommentben, hogy így a granoláról jutott eszembe, hogy nektek mik azok a dolgok, amiket otthon megcsináltok? Most ugye itt arra gondolok, hogy most már én is ugye sütöm a kenyeret itthon, tehát egy héten 2-szer biztos, hogy csinálok egy ilyen fél kilós kenyeret, és akkor az 4 evésre bőven elég, de mint ugye mondtam a bevásárláskor is, attól még veszünk tortillalapot, vagy valami kis péksütit, hogy egy kicsit legyen változatos, de ugye a kovászból már csináltam bagettet is, csináltam már zsemlét is, kiflit is, szóval azért úgy többet csinálok, mint csak a kenyér, és ugye ezen gondolkodtam, hogy mik lehetnének még azok a dolgok, amiket így itthon én megcsinálok, és nem a készboltit veszem, és most nem feltétlenül arra gondolok, hogy mert hogy olcsóbb lenne itthon megcsinálni, hanem inkább azt, hogy tudom, hogy mi van benne. Tehát például a majonéz. Az is egy ilyen halál egyszerű dolog, ugye tojás, olívaolaj, kis mustás, só, bors, és kb. Ennyi kéne legyen ugye az összetétele, de ugye, hogy egy ilyen majonézest most megnézel, akkor sok minden más is van benne. Majd még erre így kitérek egy kicsit részletesebben, hogy miért szeretnék úgy erről beszélni, vagy hogy én miken gondolkodtam, hogy még mit lehetne csinálni. Tehát, hogy ilyesmikre gondolok leginkább, hogy amit te így házilag megcsinálsz, mert mint tudjátok, tésztát is szoktam itthon csinálni, tehát lazanya tésztát, vagy akár spagettit is, de most például azért egy fusillinek vagy egy pennének nem állok neki, mert olyan eszközeim nincsenek, hogy azt megcsináljam. Tehát, hogy ilyen kis alap dolgok, amiket ugye mindennapokban is használsz. Ti miket szoktatok házilag megcsinálni, úgyhogy nagyon kíváncsi vagyok. Akár tisztítószerek is lehetnek, mert ugye ezt is annyi mindent látok, hogy ecetből, meg nem tudom miből készítenek az emberek tisztítószereket, de hogy ezek úgy tényleg beválnak-e vagy sem. Na mindegy, szóval, amíg én most így nekiállok a káposztás tésztának, és látjátok, hogy csinálom és hogyan sikerül, addig légy írjátok már meg, hogy ti mi az, amit gyakran szoktatok csinálni otthon, és nem a kész boltit veszitek meg. Úgyhogy addig én most nekiállok az ebédnek.
Viszont szükségem van egy nagyobb tárolóra, mert ez egy picit kicsi, és ugye ezt most még meg kéne sózni, és utána állni hagyni egy negyed órát, hogy ugye leveteresszen. Úgyhogy inkább átszórom, ami biztos, hogy egy kicsit jobban meg tudjam kevergetni, és akkor pihen egy 15 percet, miután megsóztam. Ugye ledaráltam most a maradék káposztát, ezt most hideg vízbe áztatom egy pár pillanatig, ettől egy kicsit ezt a keserűséget ugye elveszíti, ezt utána lecsepegtetem jól, és bekeverjük akkor ilyen coleslaw-nak. Gondoltam, akkor már csináljuk meg most itt ezt, akkor ezt is megmutatom, hogy hogyan csinálom. Ugye elvileg az eredeti coleslaw-ba répát is kellene rakni, de az most nincsen itthon, de minden más alapanyag megvan. Megmondom őszintén, ehhez nekem nincsenek így arányaim, érzésből csinálom. Igazából 3 eleme, vagy hát 4 eleme van, a majonéz, a muster, a tejföl, meg a só. Lehet, hogy majd egy pici cukrot is rakok hozzá, attól függ, hogyha már így összekevertem mindent, hogy mennyire savanykás esetleg. És amúgy ez most itt tényleg azért jó, mert legalább rögtön felhasználtam az összes káposztát. Tény, hogy ugye ez a fajta káposzta ugye nem romlik meg olyan hamar, de azt se szeretem, amikor már tudod, így félbe van vágva, és akkor elkezd egy kicsit így szikkadni, meg nem tudom. Úgyhogy inkább akkor legyen így felhasználva, és ezt így szendvicsre simán ugye rákenjük, úgyhogy tökéletes lesz vacsorához. Amúgy igazából miközben csináltam, akkor jöttem rá, hogy én még soha nem csináltam ezt. Neked ez hogy jött, hogy ezt megcsináljuk? Eszembe jutott. Nem, mert hogy valamikor így nem tudom, így ilyen memories, Értem. és én rengeteg ilyet ettem gyerekkoromban. A dédnagymamám csinálta főleg. Értem. Egy picit még rakhatsz. Átváltottunk borsós verzióra, meg kanára. Könnyebb enni. Na, meg is ebédeltünk, maradt konkrétan egy adag, de ez azért is jó, mert tegnap ugye borsos tokányt csináltam, és abból is maradt egy adag, úgyhogy holnap nem kell főzni. Borsos tokány.
És akkor most megcsináljuk a granolát, ugye annak kell egy fél óra kb. A sütőben, így 10 percenként ugye meg kell kevergetni, és amíg majd ez a sütőben lesz, addig meg összeállítjuk ezt a csicseriborsós krémet. Mind a granolához, mind a csicseriborsóhoz a recept a leírásban ott lesz, úgyhogy álljunk is neki. Bent van a granola a sütőben, egy 10 perc múlva megkeverjük. Mielőtt nekiállunk ennek a csicseriborsós cuccnak, gondoltam, megmutatom esetleg még egyszer, mert hát ha van, aki nem látta annó azt a menütervezős videómat, ahol bemutattam úgymond az én kis receptfüzetemet, amiben ugye igazából fotók vannak ugye az ételekről, és hát ugye én sem tudom néha fejből a bizonyos recepteknek az összetételeit, az arányait. Vannak persze már dolgok, amiket az ember rutinból csinál, de főleg süteményeknél azért én ott mindig nézem, hogy mit, hogyan, merre, és amúgy ugyanígy vagyok most így a granolával is. Itt is azért inkább megnéztem, hogy mire is van szükség, és hogy mennyi, illetve ugyanez a csicseriborsós krémre is, hogy milyen hozzávalók kellenek, és hogy milyen arányokban. Úgyhogy azt szoktam csinálni, miután ugye valamit elkészítettem, azt lefotózom, és akkor az bekerül ugye ebbe a kis füzetembe, és mögé rakom, tehát egy ilyen fotó mögött ott van egy kis cetli a arányokkal. Ide tényleg csak is a hozzávalók és a mennyiség van leírva, nem azt, hogy most milyen folyamat hogyan, mert azért arra úgy nagyjából emlékszem, max sütinél vagy keltésztánál van az, hogy jobban megnézem esetleg egy videóban, hogyha már nem emlékeznék rá, de én ezeket így szoktam tárolni ebben a kis füzetben. Múltkor ugye, akik látták azt a videót, nekik nagyon tetszett, de gondoltam azóta többen lettünk, hála Istennek, és hát ha valaki azt a videót esetleg nem látta, szóval én így gyűjtöm a kis receptjeimet. Természetesen, hogyha ugye ötletelni akarok, menüt tervezek, akkor is úgymond ezt használom, ezt így fellapozgatom én is, meg Ákos is, és akkor úgymond így is dől el az, hogy mi legyen a menü a következő hétre. Na mindegy, csak gondoltam, megmutatom.
Úgy döntöttem, hogy mivel megmaradt egy fél lila hagyma, ezért ezt belevágom ide ebbe a, hát most én coleslaw-nak hívom, de hát valószínűleg a közelébe sincsen az eredeti receptnek, de hogy akkor úgymond most ez ne fonnyadjon, mert most így hirtelen nem tudnám, hogy így a következő napokban mire használnám fel, úgyhogy felaprítom és belekeverem ide. Valószínűleg rontani nem ront rajta. És igen, természetesen ez azt jelzi, hogy már egy nem tudom hányadik deszkát veszek elő. Amikor azt gondolom, hogy hát alig fogunk csinálni valamit, meg hasonló, akkor már megy egy adag a mosogatógépben, meg tele van a mosogatótárca, meg a pult is, és pikpak összejön az, hogy nem tudom hány ilyen deszka, hány edény, mennyi kanál, kés kerül összekenésre. Ha nem lenne a mosogatógép, akkor most nem azt mondom, hogy nem tudnék élni, de azért egy hatalmas segítség, hogy van. Na hát elérkeztünk a vacsora időhöz, de mielőtt összeállítom magamnak a kis vacsorámat és elbúcsúzom tőletek, gondoltam még térjünk ki egy kicsit arra, amit a videó elején mondtam, hogy ezek a házi készítésű dolgok. Itt tényleg olyan dolgokra gondolok, amit a mindennapokban is fogyasztasz. És ugye azért hoztam fel példaként a majonézt, mert szerintem mi egy héten kétszer-háromszor biztos, hogy valami miatt használjuk. Mi szeretjük amúgy kenni ezt így szendvicsbe is, így nem tudom, vaj helyett, hogy egy kicsit legyen valami a plusz íz a szendvicsben, tehát hogy szeretjük arra is kenni, amúgy mi a sült krumplihoz, hogyha nem tudom, valahonnan esetleg rendelünk valami vacsit, és van hozzá sült krumpli, akkor mi nem ketchupot használunk, hanem majonézt. Én nem tudom, hogy más is van-e ezzel így, de lehet, hogy most emiatt egy kicsit furák vagyunk, de a lényeg, hogy a majonézt úgy jobban szeretjük. Tehát, hogy például emiatt majonézt inkább csinálnék itthon, mint ketchupot, mert a ketchup nem fogy annyira, viszont egy majonéz, ha megcsinálok egy ilyen mennyiséget, amit úgy láttam 2 tojásból, hogy nem tűnik olyan soknak, az biztos, hogy 1-2 héten belül elfogyasztanánk, és azt olvasom, hogy elvileg ki is tart addig, tehát nem romlik meg. De amin még úgy gondolkodtam, és majd közben remélem, hogy írtak 1-2 gondolatot ti is, hogy amúgy a felvágottak azok, ami egyrészt ugye horroráron vannak. Most csak gondolok arra, hogy egy csirkemell felvágott. Hát van vagy 5-6 ezer forint a kilója, tehát egy ilyen 100 grammos felvágott 400-500 forint minimum van. Hát ismételten ugye azt kell, hogy mondjam, hogy hát valószínűleg nem csak csirkemellet tartalmaz, hanem mindenféle ízfokozót, meg hasonló, és hogy elkezdtem nézegetni ezt is, hogy ilyet hogyan lehetne házilag csinálni, vagy csak tudod simán csirkemellből úgy megsütni, vagy úgy elkészíteni, hogy azt utána fel lehessen szelni vékonyabbra, és ugye szendvicsbe belerakni, úgyhogy szerintem fogok ilyenekkel kísérletezni a jövőben. Mi ugye még nagyon szeretünk, az az ajvár, már nagyon régen vettem, de ez is például olyan, hogy elvileg ilyen sült zöldségeknek a keveréke, és hogy erre is vannak ilyen receptek, és amikor jön egy kicsit jobban ez a grill szezon, akkor viszonylag sok fogy nekünk, de például az ajvár is olyan, hogy simán úgymond rákenem a kenyérre, és utána megrakom csirkemellel akár, és egy ilyen szendvicset csinálok, tehát hogy ha megcsinálnék egy adagot, akkor biztos, hogy odafigyelnék arra, hogy elfogyjon. Remélem, hogy érthető, hogy mire gondolok, hanem inkább ezeket a kész termékeket, amit
itthon megcsinálok, lehet, hogy nem jövök ki teljesen olcsóbban, de lehet, hogy olcsóbban kijövök, viszont jobban tudom azt, hogy mi van benne, és talán egy kicsit ezáltal egészségesebb. Nem ezeket a mindenféle tartósítószerrel készült dolgokat eszem. Persze nem lehet ezeket teljesen megszüntetni az étkezésből, nem is erről szól ez, hanem inkább az, hogy egy-két dolog, amit tudom, hogy rendszeresen használunk, azt lehet, hogy ilyennel helyettesíthetnék. Úgyhogy ezen így elkezdtem mostanában így jobban gondolkodni, úgyhogy tényleg kíváncsi vagyok, hogy ti mit gondoltak ezekről. Na mindegy, lehet, hogy dedikálok ennek majd egy külön videót, ahol kísérletezek ilyen dolgokkal, hogy én csinálok meg valamit itthon, amit amúgy meg máskor mindig készen veszek a boltban, de remélem, hogy értettétek, hogy mire próbálok kiukadni. Na mindegy. Szóval, így a mai főzéssel kapcsolatosan igazából azt vettem észre, hogy ismételten húsmentes nap lett. És amúgy egyáltalán nem tudatosan, mármint, hogy nem direkt egy olyan napot szerettem volna, hogy nem eszünk húst, ez valahogy így alakult, úgyhogy vicces, hogy ezek a napi vlogok valamiért ilyenre sikerülnek. Na mindegy, majd csinálok másik napi vlogokat is, és akkor lesz hús is, de most ez így alakult, és egyáltalán nem bánom, mert mint mondtam, gyakran van, hogy egy-két nap a héten egyáltalán nem eszünk húst. Na de akkor szerintem most eleget beszéltem erről az egészről. Kíváncsi vagyok, hogy milyen beszélgetés indul ki majd ebből. A lényeg, hogy akkor most összeállítom a kis vacsimat, és akkor el is búcsúzom tőletek. El is készült a vacsi. Én ezzel a tortilla wrappel búcsúzom is tőletek. Remélem, hogy tetszett a videó. Mint mindig megköszönöm, hogyha lájkoljátok, és hogyha nem szeretnétek lemaradni videókról a jövőben, mindenképpen iratkozzatok fel a csatornára, találkozunk a következőben. Sziasztok!